Sziasztok! Ebben a videóban azt fogom bemutatni, hogy Windows XP-re Windows 7 témát fogunk berakni. A linket a leírásban meg fogjátok találni. Kell egy Google, vagy egy böngésző, ugye, és majd berakom, mondom a linket. Itt van különböző témák, de most nektek egy Windows 7-es témát fogok berakni. Le is töltöm. Ilyen lesz majd. Dovland. Leokézzátok. Mentitek. Le is töltöttem. Kibontjátok a csomagot. Én az asztalra fogom, úgy könnyebb megtalálni. Ki is bontotta. Rámentek erre. Rátelepítitek a gépetekre. Gyors fel is telepíti. Erre rámentek. Én először alkalmazni fogom. És okozzátok. És ilyen lett a Windowsunk. Pici extra még, amit ide rátöltött képet, megfogjátok, behozza, beállítás asztalra, és itt a Windows 7 kinézetünk. Elosztok!